Szóval, hölgyek, urak, visszatértem, és itt vagyok egy izgalmas videóval. Most reggel 5 óra van, elkészültem, és hamarosan indulok edzeni. Utána pedig egy nagyon sűrű és sok teendővel való nap lesz. Tartsatok velem! Szóval most végeztem az edzésen, és most indulok haza, utána kezdődik a munka. Az elmúlt időben nem annyira éreztem azt, hogy annyira jól működne az én éles stílusommal az edzés, amit csináltunk. És most ráadásul még fog jönni box is be. Ez itt egy lightos reggeli. Békönnel, sajtkrémmel, sajttal, uborkával. Sajnos most már nincs sok minden itthon, úgyhogy majd ma kell bevásárolni. Így az lesz a mai menü. 3 óra 11 perc van, és most végeztem a napom nagy részével. Még videókat kell felvenni, illetve még egy-egy ilyen apróbb teendő van az ügynökséggel kapcsolatban. Viszont ezután még most el kell kezdenem itthon vágnom az anyagokat. Ez szerintem nagyjából egy ilyen este 7-ig biztos, hogy el fog tartani. Szóval nincs megállás. Nos, szóval itt vagyunk a munkaasztalomnál, ahol itthonról szoktam dolgozni. A legfontosabb dolog, azok a cetlik, azokból minden fele van. Ezeket ugye össze szoktam reggel írni, vagy még másnap előző nap este, hogy milyen teendőim lesznek majd a következő napban. Ami azért is jó, mert így soha semmit nem fogok kihagyni, és látom, abban a sorrendben írom fel, hogy mi az, amit még el kell végezni, és miután, tehát hogy mi, ami prioritás esetleg, vagy mi az, ami SOS meló, vagy SOS teendő. Így biztos nem lesz olyan, hogy valamit el fogok felejteni. Ez egyébként nagyon nagyban megsegíti azt, hogy rendszerbe tud élni az életedet. A legelején az első pár hónapban, 1-2 hónapban még nagyon-nagyon káoszos volt ez a rendszer, és nem tudtam tartani azt, hogy mindenre jusson idő. Ez most már változott, és ez a rendszer 100%-ban kialakult, úgyhogy most már felállt ez, és megvan a szép kis napi rutinom. Ami még plusz változás egyébként az elmúlt időszakhoz képest is nagyon kellett az, hogy ebben is tudjak előre lépni, hiszen időből van kevés, de nagyon jó hatással van az rám, hogy viszonylag korán lefekszek, ez azt jelenti, hogy 10 óra fele lefekszek, és már 5 órakor ébren vagyok. Vagy elkezdek dolgozni, vagy hogyha még esetleg aznapra van egy edzés, akkor inkább beteszem reggelre az edzést, le tudom, ilyen fél hétre már itthon is vagyok, és akkor elkezdek utána dolgozni és foglalkozni a teendőkkel, ami nagyjából ilyen 3-4-5 óráig szokott tartani, és utána jöhet majd a többi idő azokra a dolgokra, mint például a saját tartalmak is, hiszen azokat is építeni kell és el kell kezdeni folyamatosan csinálni, mivel előre kell dolgozni abból is, ezért azokat is mindig fel kell venni, meg kell tervezni, kigondolni, mik azok a témák, amikről szeretnék beszélni és fontosnak tartok. Tehát ez is nagyon sok mindenben átalakult, lett most már rutinom. Ugye pár videóval ezelőtt arról beszéltem, hogy nekem nincs napi rutinom, nekem nincs reggeli rutinom. Na hát ez körülbelül akkor azután a videó után nagyjából ilyen szerintem 2025. október-novemberre lehetett, és ez meg is változott, hiszen lett reggeli rutinom, lett fekvés utáni rutinom, lett lefekvés előtti rutinom, és lett napi rutinom is, amiket egyébként igyekszek tartani is. Szóval sok mindenbe változott, így ebbe is, és amellett, hogy nagyon figyelek oda a tudatos munkára, hogy amikor dolgozok, akkor repülőzemmódban legyen a telefonom, hogy ne kapjak értesítést a magántelefonomról, amiről majd mesélni fogok egyébként egy másik videóba. Ő már itt a céges telefon, és ilyenkor napközben, amikor dolgozok, amikor a fő munkaidő van, akkor csak az a telefonon lehet elérni. Így le tudtam azt korlátozni, hogy olyan dolgok, amik elvették korábban a figyelmemet, az nem tudják elvenni a figyelmemet, és akkor ezáltal még fókuszáltabban és még pontosabban tudok azokra a dolgokra figyelni, amik egyébként a valódi teendőim, és ami valójában hozzájárulnak ahhoz, hogy folyamatosan tudjak fejlődni és építkezni. Szóval ez egy nagyon-nagyon nagyban segített ahhoz, hogy hozzá tudjak ahhoz az énemhez jutni, aki nagyon fókuszált, és emellett egyébként, amit megmutatok viszont már a konyhába, igyekszem egészségesen enni mostanában,
ez is nagyon sok gyümölcsöt, zöldséget fogyasztani. Természetesen van nagyon sok olyan, ami alapvetően nem annyira egészséges, de egészségesebb, mint ami az enyém volt. Próbálok azért itt is gyümölcs, szóval inkább olyan ételeket fogyasztani, amik igazából sokkal egészségesebb, mint ami korábban ettem, és ez is hozzá segít ahhoz, hogy jobban érezzem magam, produktívat tudjak lenni a napba, mert hogy korábban nagyon össze-vissza ettem éjszaka-nappal, bár idén ugye még nem volt olyan forratás, ami éjszakában nyúlt volna, vagy éjszakai forratás lett volna, így ez még azért fel tud majd borulni. Ezzel együtt ugye az alvás, illetve a napi rutin is. Sok mindenen változtattam, de ezek a dolgok azért nagyon nagyban hozzásegítettek ahhoz, hogy valóban nagy változást tudjak elérni, és ami volt novemberben, decemberben, ez a nagyon keftelenség, ez a fejetlenség, és így össze-vissza minden, semmi nem úgy ment, minden igazából hátrafele haladt, ez így ezzel úgy nagyjából meg is oldódott, és most azt érzem, hogy végre sinem vagyok, és végre hatékonyan tudok dolgozni, és így sokkal jobb eredményeket is érek el, mint egyébként előtte, amikor így kapkodtam, és próbáltam így meghódítani a világot. Sok dolog mellett egyébként, ami még nagyon fontos, hogy az alkohol, a buli és olyan kaják, mint például junk foodok, azokat minél jobban kiszorítani az életünkből, mert ezek mindegyik figyelemeltelő hatással van, nagy dózisban, nagyon gyorsan ad neked egy olyan faktort, amit szeretnél kapni, viszont ez hosszú távon nem építő se a szervezetednek, se saját magadnak, és ezért is fontos az, amit mondtam, hogy próbálok én is most már minél egészségesebben enni, mert nagyon-nagyon fontos, és nagyon nagy szerepe van, hogy milyen ételt viszel be a szervezetedbe. Az alkohol pedig nem mondom, hogy egyáltalán soha nem szabad inni. Én egyébként most már annyira nem is kívánom így társaságban se az alkoholt. Ez egy nagyon nagy probléma, amit nagyon nehezen tudnak sokan kizárni, és sokan ráállnak ezekre a tudatmódosító szerekre. Viszont ezek tényleg mindegyik olyan dolog, ami figyelemelterelő, és nem abba erősít téged, hogy hosszú távon tud magadat építeni, hanem pont abba, hogy rövid távon azonnal kapj egy sikert. Most viszont az üzletben meg rövid távon nem fogsz kapni gyorsan sikert, hanem azért meg kell dolgozni, és abba az adott pillanatban ott ad egy nagyon nagy boldogságot, egy felszabadultságérzetet, viszont ez egy téves és ferde minta, amit ha követsz, akkor inkább próbálj olyan dolgokra fókuszálni és olyan dolgokba időt, energiát tenni, ami hosszú távon építi a testedet, a mentális egészségedet, a tudásodat. Szóval köszönöm szépen, hogy itt vagytok és támogattok, hozni fogok több tartalmat és most már visszatérek, és addig is, ha tudtok, támogassatok egy lájkkal, írjátok meg kommentbe, hogy milyen tartalmakat látnátok szívesen, és találkozunk a következő videóban jövő héten. Sziasztok!